Sajnos egyre több a súlyos baleset megyénk útjain. Télen a közlekedési balesetek jellemző oka, hogy a gépjárművezetők nem az időjárási, látási és útviszonyoknak megfelelően vezetik járműveiket. Ezek a felvételek Szolnoknál és Abony között készültek. Egy román teherautó közlekedett Budapest irányából Szolnok felé az M4-es autóút 90-es kilométerénél, amikor eddig tisztázatlan okból négy személygépkocsinak ütközött, majd azokat egy kamionnak tolta. Az egyik gépkocsit vezető férfi olyan súlyosan megsérült, hogy a helyszínen meghalt. Ezeket a képsorokat már a 32-es főúton készítettük. Itt ketten meghaltak egy balesetben pénteken Jásztelek és Jászberény között. A 32-es főutat a helyszínelés idejére teljesen lezárták. A jelenleg rendelkezésre álló adatok szerint egy Jásztelek irányából Jászberény felé közlekedő személygépkocsi vezetője eddig tisztázatlan körülmények között áttért a szemközti forgalmi sávba, és ott félfrontálisan összeütközött egy gépjárművel. A részes gépkocsiba egy Jászberény felől érkező jármű beleütközött. A baleset következtében a Jászberény irányába tartó személygépkocsi sofőrje és utasa a helyszínen életét vesztette. Az ütközés erejétől egy harmadik gépkocsi is megsérült, közölték. Az esethez a jászberényi hivatásos tűzoltókat riasztották, akik az érintett gépkocsikat áramtalanították, illetve az egyikbe szorult két embert feszítővágó berendezés segítségével szabadították ki. Rajtuk azonban már nem lehetett segíteni, ők a helyszínen életüket vesztették. A balesetnek egyébként összesen 6 érintettje volt, a két elhunyt személyen túl egy embert szállítottak kórházba a mentők, a másik 3 embernek nem esett baja. A rendőrség kéri a Karcag Televízió nézőit is, hogy a gyalogosoknak a járdán, ahol nincs járda a leállósávon, az útpatkán vagy a kerékpárúton, ha egyik sincs, vagy gyalogos közlekedésre alkalmatlan, akkor az úttesten kell közlekedni. Lakott területen belül lehetőleg a menetirány szerinti bal oldalán, lakott területen kívül mindig a bal oldalon a járműforgalommal szemben kell haladni. Esős, latyakos vagy havas időben, amikor a járda mellett hó akadályok vannak, nehéz az úttesten átkelni. A gyalogos ilyenkor jellemzően arra figyel, hogy ne lépjen a tócsába. Az autósoknak számítani kell arra, hogy a járda szélén leszegett fejjel álló gyalogos a következő pillanatban az úttestre, a jármű elé kerülhet. Lakott területen kívül és belül egyaránt vigyázzunk az úttest mellett haladó gyalogosokra, kiemelten a kijelölt gyalogos átkelőhelyek, iskolák, buszmegállók környékén. A gyalogosok is sok mindent tehetnek saját biztonságuk érdekében, ha világos vagy fényvisszaverő anyagokkal felszerelt ruházattal és járművel közlekednek, észlelésüket és láthatóságukat a sokszorosára növelhetik.